Sarul aluk, kékembe vonult az ég. Az én babám most írja a buszlevelét. Idd meg, rózsám, idd meg minden sorsodat, de hogy tudjam meg, mi azt tartsa magamat. Ünnepi műsorral kezdődött a Madecs Hagyományápoló Egyesület megemlékezése május 6-án. Az egybegyűltek Ravasz István 75. születésnapja alkalmából hajtottak fejet. A tragikus körülmények között fiatalon elhunyt Salgó Tarjáni költő emléke előtt egykori otthonánál. Ma lenne 75 éves, és már 57 éve halott. Alig múlt 18 esztendős, túl a nyári érettségi vizsgán, amit a Salgó Tarjáni Madách Imre gimnáziumban kitűnően abszolvált, túl az első ötvös egyetemi bölcsészkari hónapokon, amikor 1956. december 8-án az értelmetlen, kegyetlen, máig megmagyarázhatatlan és érthetetlen sortűz az ártatlanok sorában az ő életét is kioltotta. 75. születésnapjáról való a Madách Hagyományápoló Egyesület és minden gyászoló emlékező nevében tartott megemlékezésemet az ő költői soraival zárom. És ha magam üldözte magamról, verejtékként ömlik is a vér, én leszek akkor is, aki célba ér. Én nem vagyok nyomorult egy. Milliárd darabra tépem magam, s minden élőben ott lüktet szívem, szavam. A Madách Imre gimnázium tanulói Ravasz István verssel emlékeztek iskolájuk egykori tanulójára. Enyhül a kín, elszáll a könny, pilládra ül a holk közöny. Fogsz-e még emlékezni rám? Ha sors és élet eltemett, érted-e még a versemet? Ha elmegyek, napok, évek után. Az ünnepség koszorúzással zárult.